A vihar éjszakája. Egyszer, egy gyönyörű tavaszi reggelen a nap ragyogó fénye bevilágította a zöld ellőrétet. A virágok színes szirmokkal mosolyogtak, a levegő tele volt a méhek zümmögésével és vidám tücsökzenével. A rét lakói között volt egy kis tücsök, akit Tücsökterinek hívtak, egy apró méhecske, Dönci, és egy szorgos hangya, Ödön. Ők hárman legjobb barátok voltak, és együtt fedezték fel a rét minden csodáját. Egyik nap, miközben a barátok a rét közepén játszottak, hirtelen fura zajok ütötték meg a fülüket. Az ég sötét felhőkkel borult be, és a szél egyre erősebben kezdett fújni. Tücsökteri aggasztóan nézett fel a felhőkre. Mi történik? Miért sötétedik el az ég? kérdezte. Vihar közeleg, felelte Dönci, akiben a félelem kezdett növekedni. Úgy hallottam, hogy amikor a szél felerősödik, akkor mindig vihar jön. De mit tegyünk? Itt nem bújhatunk el, szólalt meg Ödön, aki tudta, hogy gyorsan cselekedniük kell. Ne pánikoljunk, ismerem a rétet, tudom, hová menjünk, hogy biztonságban legyünk, mondta Ödön, és a három barát elindult, hogy megkeresse a megfelelő helyet. Ahogy a barátok haladtak, a szél egyre erősebben fújt, és az első cseppek is elkezdtek hullani. Itt, ezen a részen! Kiáltott Ödön, mutatva egy hatalmas, üreges fát, amely a rét szélén állt. Ez a fa elég nagy és erős ahhoz, hogy megvédjen minket a vihartól. A barátok behúzódtak a fa üregébe, ahol megpihentek, és megpróbálták összeszedni a gondolataikat. A vihar kint tombolt, a szél üvöltött, a fák hajladoztak, és a vízcseppek egyre nagyobb erővel csapódtak a földre. Tücsökteri, Dönci és Ödön egymás mellett ültek a fa védelmében, és megpróbálták elterelni a figyelmüket a viharról. Mondjatok valami vicceset, kérte Tücsökteri, hogy felvidítsa a barátait. Jól van, mondta Dönci, és mesélt egy vidám történetet, amit nemrég hallott a kaptárban. A barátok nevetésben törtek ki, és a félelem egy kicsit alább hagyott bennük. Ahogy meséltek egymásnak, a szél egyre erősebben fújt, és a vihar csak nem akart elmúlni. Ödön, aki mindig szorgalmas volt, így szólt. Ha már itt vagyunk, talán megpróbálhatnánk összegyűjteni egy kis ételt is, hogy ne legyünk éhesek. Ez igazán jó ötlet, mondta Dönci, és azonnal elkezdtek körülnézni a fa üregében. Találtak egy kis elhagyott virágport, amit a méhek régebben gyűjtöttek, és egy kis darab édes gyümölcs is akadt, amit Tücsökteri talált nem messze a fa odvától. Miközben a barátok étkeztek, Ödön mesélni kezdett a rét csodáiról. Tavaly nyáron találkoztam egy hatalmas bogárral. Azt mesélte, hogy a legnagyobb vihar, amit valaha látott, egy egész hétig tartott. A rét teljesen megváltozott, minden fa kidőlt, és a víz elöntötte az egész területet. Tücsökteri ijedten nézett Ödönre. Akkor ez a vihar még nem is olyan rossz? Talán csak egy kis fuvallat? Minden vihar más, mondta Dönci. De egy dolog biztos, ha együtt vagyunk, akkor bármilyen nehézséget legyőzhetünk. A barátok összebújtak, és elhatározták, hogy bármit is kell átvészelniük, mindig egymás mellett fognak állni. A szél azonban egyre erősebben fújt, és a vihar egyre vadabbá vált. Hirtelen egy hatalmas villámlás csattant, és a barátok szívét elszorította a félelem. Ez borzasztó! Kiáltotta Tücsökteri. De Ödön bátorította. Ne félj, mi itt vagyunk egymásnak, és ez segít nekünk. Miközben a barátok szorosabban összebújtak, a vihar csak egyre erősebben tombolt, a fa megremegett, és a szél úgy tűnt, hogy bármikor ledöntheti. Ahogy az ijedelemtől fáradtan kuporogtak az odúban, azt vették észre, hogy végre a szél fokozatosan csillapodik. A vihar moraja lassan alább hagyott, és az eső is egyre csillapodott. Talán sikerült átvészelnünk, mondta Dönci, és örömmel néztek egymásra.
Ahogy a vihar végre elcsitult, és a napfénye újra előbukkant a felhők mögül, a rét csodás látványt nyújtott. A virágokon csillogtak a vízcseppek, és a fák, amelyek a szélben hajladoztak, most büszkén álltak, mint a vihar tanúi. A barátok lassan, kimerülten léptek ki a fa üregéből, és örömmel tapasztalták, hogy a rét még mindig gyönyörű. Nézzétek, milyen csodálatos! Kiáltotta Tücsök-Teri. A vihar után talán még szebbé vált. A barátságunk ereje mindenen átsegít minket, mondta Dönci, és a 3 barát boldogan ugrándozni kezdett a réten, élvezve a napsütést és a finom esőillatú levegőt. A vihar után a rét minden lakója összegyűlt, a kis rovarok és más réti állatok meséltek egymásnak a viharról, és mindenki elmondta a saját kalandját. A viharos kaland után a barátokat az együtt átélt kaland emlékeztette arra, hogy a barátság ereje bármilyen vihart legyőzhet, és hogy együtt mindig biztonságban vannak. Itt a mese vége. Fuss el véle!